December 7-én 19 órakor megérkezett a szezon 9. Megkaptuk a Ranked rewardjainkat is, most ez ismételten banner lett, amik most egy ilyen graffiti stílus kaptak, szerintem teljesen jól néznek ki, nagyon passzolnak az előző szezonnak a tematikájához. Az új szezonunknak a témája nem más, mint egy ilyen Ice and Fire-os téma, ami jelenleg teljesen körülöleli ezt a szezont, mint Rocket Passban, mint itemekben, mint szezonálisan, ugyanis itt a tél, úgyhogy pont kapóra jött ez a témaváltás, úgyhogy ez most kifejezetten megint egy pozitív csalódás volt most így ez a frissítés. Kaptunk egy új pályát is, úgyhogy teljesen el vagyunk kényeztetve. Ezt az új pályát azért bőven idézőjelbe raknám, ugyanis a Forbidden Temple-nek kaptunk egy ilyen Ice and Fire-osített verzióját. Nagyon jól néz ki, ez vitathatatlan. Nagyon sok részlet van benne, és ezt nagyon szeretem egy pályában, amikor baromi sok részlet van. Már csak a sárkányokból kiindulva, azok is meg vannak animálva, tele mindenki nézze meg az új pályát, nagyon jól néz ki. Most megnézzük a Rocket Pass, illetve a Tournament Rewardokat így közösen, így kicsit ilyen reakció formájában, kicsit kiszakadva így a komoly bemutató videó közben, úgyhogy nézzük meg, hogy mit kaptunk. Cyberpunk. Oké, ez a banner amúgy ez jól néz ki. Oké, fekete, ahhoz ez jobban tetszik, ugyanúgy Cyber. Mi ennek a neve? Cyber Noir. Nem tudom miért volt ezt ilyen nehéz kiolvasni. Octane Sharp Stripe. Ez biztos Pintitben jól fog kinézni, így egyelőre elég snassz. A Trail. Új, ez a Trail, ez jól néz ki. Tetszik. Igen, amúgy ez jól néz ki. Megy ilyen tüzes, lángos, megy a tematikához. Fireball. Megy a trailhez, hogyha megvan a trail, meg a rocket boost, akkor van egy ilyen meccserű szetted. Teljesen jó. Hotti dotti. Hát ez elég vacak. Nem tetszik olyan nagyon fura. Amúgy ezeket meg sem néztem itt alul, ne haragudjatok, ezeket skiffeltem itt. Jó, nem maradtunk le semmiről. Little Lizard. De jó! Oké. Ez mozog! És ott van rajta a felnél, és akkor ez így mozog. Hát ez... És van belőle négy. Négy kereked van. Ez tök jól néz ki. Ez Paintedben megint nagyon... Szerintem jól néz ki. Oké, ezek olyan itemek eddig, amik... Azt mondom, hogy eddig 3-4 tetszett. 4 tetszett eddig, ugye? Úgyhogy pedig én azért elég válogatós vagyok, úgyhogy ezek jó, ez tényleg azt mondom, hogy ez kreatív. Ez kreatív lett. Little Lizard, Roasted, Oszlo. Nekem jobban tetszik amúgy ez a verziója. Egy picit amúgy visszafogottabb, ez sem rossz, mert hát csak nagyon neonos, de amúgy baromi jól néz ki. Zontron. Érdekes. Hát ez így egyelőre annyira nem nyűgözött le. Lehet, hogy a megfelelő színekkel jobban néz ki. Nézzétek el, karácsonyos autó. Első Ghoul Explosion-ünk. Fireclap. Black Marketunk következő. Nem már, Psyonix. Idegállapot time. Ha már egyszer van egy Charminiunk, miért kell egy ilyen? Miért? Az konkrétan majdnem ugyanez, csak nem így megy a minta végig. Nem értem. Nem értem. Egyszerűen ezt itt még ezt a recycled itemezést nem értem. Idegállapot time vége. Összességében viszont a Tournament Rewardok most jók ebbe a szezonba, úgyhogy ajánlom mindenkinek a farmolását. A Rocket Passből csak azokat az itemeket fogjuk megnézni, amit érdekesnek találok. Igazából eddig is így volt, úgyhogy nézzük azokat a jó kis itemeket. Elemental Trail, az igen. Oké, ez jól néz ki. Sőt, azt mondom, hogy nem egy nagy eresztés, de ez tetszik. Tetszik. Elemental. Wow. Oké. Ura az animáció, de valami új.
ezt még egy Goal Explosion-nél se láttam, ezt az animációt. Ez valami új. És tök jó. Mi a fene? Nem Ctrl-C, Ctrl-V van az egész szezon, mi a fene? Itt a jeges kerék. Tetszik, hogy amúgy animált, tehát hogy folyik benne így a víz. De közben ilyen jégpáncél borítja. Igazából használni nem használnám, de ez is valami új dolog. Úgyhogy igazából ennek csak örülni lehet. Ó! Oh. Na ez népszerű lesz. Ezt fogod látni minden harmadik autón a játékban. Nagyon chilles, nagyon lassan gurul, megy rá végig rajta. Beszarás. Hol néz ki? Tetszik. Elemental Kelly. Oh! Mi ez a Mozilla Firefox logó? De jó! Micsoda! Jó, ez tetszik. Ez kicsit Mozilla Firefox, de amúgy. Jól néz ki. Tetszik. Octane Flame Thresh. Tetszik, hogy amúgy a Hum Thresh-nek az effektjét úgy másik mintában is alkalmazzák, hogy úgy fogalmazzak. Különleges. Különleges. Egyszer, boldog vagyok, hogy valami új van a játékban, és nem azt látom, minden van másik itemet, amiről mintázva lett. Ez, egyszerűen nekem ez most annyira egy ilyen nagy élmény, hogy ez is hogy néz ki? Hát... El vagyok képedve. El vagyok képedve. Gyönyörű. Ez már annyira nem chilles, mint az előző, az jobban tetszett, de ez is eszméletlen jól néz ki. És tudom, hogy mindegyikre azt mondom, hogy jól néz ki, de hogyha egyszer jól néz ki. Emperor 2. Ez az autónak a végleges verziója. Ez egy izomautó. Ezen szerintem nincs mit szépíteni. Ahogy én néztem, ebből háromféle verzió létezik. A végső verziónak a háromféle verziója. Ebből létezik az alap, létezik ebből egy tüzes, illetve egy fagyos. A mai nappal a Frosty Fest event is be lett harangozva, ami december 14-ével fog elindulni. Különböző érdekességeket tartogattak a fejlesztők itt most nekünk. Most azért azt mondom, hogy igazán kitettek magukért. Ez az event konkrétan egy Lo-Fi Girl hip-hop kollaborációvá avanzsálódott itt nekünk. Nagyon komoly, erre nem számítottam. Aki esetleg nem tudná, mi ez a Lo-Fi hip-hop, biztos tudjátok, nagyon chilles, nagyon nyugis zenék. Ez most nekünk azt fogja jelenteni, hogy nagyon chilles, nagyon nyugis zenéket fogunk kapni ilyen playerentem formájában. Valakit ugye érdekel, valakit nem, de teljesen jó. Most akkor lesz egy ilyen chilles, tévies hangulata így az egész játéknak, amit én amúgy nagyon élek. Közben kapunk 3 játékmódot ez alatt az event alatt. Kapunk egy 3v3 hoki játékmódot a régi stadionba. Ez december 14-től december 21-ig lesz elérhető. Utána december 21-től 28-ig Heat Seeker eventet kapunk, és azután december 28-től január 3-ig a Knockout játékmódot fogjuk megkapni ez alatt az event alatt. Úgyhogy lesz mire nézni itt a játékban, kicsit meg lett itt pörgetve itt az év vége a fejlesztők által. Ha már Frosty Fest, tudjuk, hogy ezeken az eventeken tudunk ilyen kozmetikai elemeket farmolni. Illetve idén is visszatér a Golden Gift, mint jelenség a játékba, ezt is nyugodtan ki lehet farmolni. Általában 5-5 enged a játék, tehát 5-ször lehet kifarmolni a Golden Giftet. Ami most az Elevation, Vindicator, Player Choice Crate, ládáit, Blueprint szériáit fogja tartalmazni,
Ezekből lesz lehetőségetek nyitni, úgyhogy mindenkinek sok black marketot itt az ünnepekre. És nem utolsó sorban bekerül az item shopba a Titanium White Octane. Hogy mi van? Szerintem mondanom se kell, hogy ez egy insta buy lesz. Asztal! December 24-től december 31-ig lesz megvásárolható. Szerintem aki teheti és aki Octane-t használ, az biztos, hogy meg fogja vásárolni. És a végére is értünk, szerintem sikerült mindent összegyűjtenem, ami az elkövetkezendő időszakban várható. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek a videót, remélem sikerült minden információt átadnom, és akkor találkozunk a legközelebbi videóban, addig is, sziasztok!